Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban Kína érdekes, hétköznapi szokásairól lesz szó. Olyan dolgokról, amik számunkra furcsák lehetnek, de a világ legnépesebb országában teljesen természetesek. Például tudtad, hogy a kínaiak a legnagyobb hőségben is forró ételeket esznek, és hogy nyilvános helyeken teljesen elfogadott a szundikálás? Tarts velem, ha kíváncsi vagy, milyen meglepő dolgok számítanak normálisnak a Távol-Keleten. Kínában a forró étel és italfogyasztása még a legnagyobb nyári hőségben is teljesen megszokott. Míg mi a kánikulában jéghideg limonádét vagy sört kortyolgatunk, addig a kínaiak előszeretettel isznak forró teát vagy esznek gőzölgő levest, amikor a hőmérő higanyszála 40 fok fölé kúszik. De miért is teszik ezt? A válasz a hagyományos kínai orvoslásban rejlik. Az ősi kínai gyógyászat szerint a test hűtésének leghatékonyabb módja paradox módon a melegítés. A forró ételek és italok fogyasztása izzadást idéz elő, ami hűti a testet, amikor a verejték elpárolog a bőrről. Emellett a kínai orvoslás úgy tartja, hogy a hideg ételek és italok megzavarják a test természetes egyensúlyát, és különféle emésztőrendszeri problémákhoz vezethetnek. Ezt a hitrendszert már több ezer éve követik, és annyira beépült a kultúrába, hogy a kínai éttermekben még a legforróbb nyári napokon is ritkán szolgálnak fel jeges vizet. Ehelyett a vendégeknek forró teát vagy szobahőmérsékletű vizet kínálnak. Sőt, sok idősebb kínai úgy véli, hogy a hideg víz ivása betegséghez vezethet, különösen ha valaki amúgy is megfázott vagy lázas. Ez számunkra a nyugatiaknak talán őrültségnek tűnhet, de a kínai kultúrában ez teljesen elfogadott és követett egészségügyi gyakorlat, amely évezredes tapasztalatokon alapul. A nyilvános alvás, ahogyan ott nevezik, a közösségi szundítás, Kínában teljesen elfogadott, mindennapos jelenség. Nem számít furcsának, ha valaki a parkban, a metróban, a munkahelyén vagy akár az utcán szundít egyet. A kínaiak számára az alvás nem feltétlenül intim, otthoni tevékenység, hanem a napi rutin természetes része, amelyet bárhol és bármikor meg lehet ejteni, ha az ember fáradtnak érzi magát. Ez részben a kínai munkamorállal magyarázható. A keményen dolgozók gyakran túlóráznak, és az ebédszünetben megejtett rövid alvás segít nekik feltöltődni. A hivatalnokok, gyári munkások és diákok gyakran hajtják a fejüket az asztalra, ebéd után egy rövid szundítás erejéig. Az irodákban megszokott látvány, hogy az emberek a székükön vagy akár az íróasztalukra borulva alszanak ebédszünetben. Egyes munkahelyeken még külön alvótermek is rendelkezésre állnak. Ezt a szokást támogatja a kínai kultúrában mélyen gyökerező taoista filozófia is, amely hangsúlyozza a test és a lélek közötti harmóniát, és azt tanítja, hogy hallgatni kell a test jelzéseire. Ha a tested pihenésre vágyik, akkor pihenj. Ez a hozzáállás jellemző a kínaiakra. A nyilvános alvás annyira elfogadott, hogy senki nem zavarja a szundikáló embereket, és nem is tartják őket lustának vagy tiszteletlennek. Sőt, úgy tartják, hogy aki képes nyilvánosan aludni, az ezzel bizonyítja, mennyire keményen dolgozik. A kínai gazdasági fordulat az elmúlt évtizedek egyik legfigyelemre méltóbb globális jelensége. Néhány évtizeddel ezelőtt a Made in China címke szinte kizárólag olcsó, gyakran gyenge minőségű termékeket jelentett. A 80-as és 90-es években a nyugati fogyasztók számára a kínai termékek szinte szinonimái voltak az alacsony árnak és a megkérdőjelezhető minőségnek. Azonban az ezredforduló után drámai változás következett be. Mikor és hogyan történt ez a fordulat? A változás kezdete Deng Xiaoping gazdasági reformjaihoz köthető, amelyek a 70-es évek végén kezdődtek. Ezek a reformok fokozatosan nyitották meg Kína gazdaságát a világ felé. Kezdetben az ország valóban az olcsó munkaerőre és a tömeges termelésre alapozott, ami lehetővé tette a nyugati cégek számára, hogy alacsony költséggel gyártassanak Kínában. Azonban a kínai vezetés hamar felismerte, hogy ez a modell hosszú távon nem fenntartható. Az igazi áttörés a 2000-es évek elején kezdődött, amikor a kínai kormány tudatosan kezdett befektetni a csúcstechnológiába, az innovációba és az oktatásba. Létrehozták a csúcstechnológiai ipari parkokat, jelentős állami támogatást nyújtottak a kutatásfejlesztésnek, és ösztönözték a fiatalokat a természettudományos és mérnöki pályák választására. Az eredmény nem maradt el.
Ma Kína a világvezető hatalma számos csúcstechnológiai ágazatban, mint például a mesterséges intelligencia, az 5. generációs mobiltechnológia, a napenergia vagy az elektromos járművek. Olyan cégek, mint a Huawei, a Xiaomi, a DJI vagy a BYD globális márkákká váltak, amelyek nem az alacsony áraikról, hanem az innovációjukról és minőségükről ismertek. Ez a fordulat nem csak a gazdasági stratégia megváltoztatásáról szólt, hanem egy teljes társadalmi átalakulásról is, amely az olcsó munkaerőre épülő gyártástól a tudásalapú gazdaság felé mozdult el. A közterületeken zajló csoportos tánc Kína egyik leglátványosabb mindennapi szokása. Ha valaha is jártál kínai városok parkjaiban vagy terein, kora reggel vagy kora este, biztosan találkoztál ezzel a jelenséggel. Több tucatnyi, néha akár több száz ember, főként középkorú és idősebb nők, összehangoltan táncol a zenére, amelyet általában hordozható hangszóróból játszanak. Ezt a tevékenységet helyben Guangchang-Wu-nak, vagyis köztéri táncnak nevezik, és rendkívül népszerű szabadidős tevékenység az egész országban. A közösségi tánc nem csupán a testmozgás egyik formája, hanem fontos társadalmi esemény is, különösen az idősebb generáció számára. A résztvevők nem csak a fizikai előnyök miatt csatlakoznak ezekhez a csoportokhoz, hanem azért is, hogy barátságokat kössenek, közösséghez tartozzanak és elűzzék a magányt, különösen egy olyan társadalomban, amely az elmúlt évtizedekben gyors urbanizáción és társadalmi változásokon ment keresztül. A táncok stílusa változatos lehet, a hagyományos kínai néptáncoktól kezdve a modernebb irányzatokig, mint például a jazztánc vagy a latin táncok. Érdekes, hogy miközben a legtöbb nyugati kultúrában az idősebb emberek ritkábban vesznek részt ilyen nyilvános táncokban, Kínában ez az idősebb generáció körében teljesen elfogadott és támogatott tevékenység. Ugyanakkor a köztéri tánc nem mentes a vitáktól sem. A hangos zene, különösen az esti órákban, néha konfliktusokhoz vezet a táncosok és a környék lakosai között. Egyes városokban külön szabályokat vezettek be a hangerővel és az időzítéssel kapcsolatban, hogy minimalizálják a zavarást. A kínai ajándékozási etikett rendkívül összetett, és számunkra sokszor meglepő szabályokat követ, amelyek mélyen gyökereznek a kínai kultúrában és hagyományokban. Az ajándékozás Kínában nem csupán egy kedves gesztus, hanem a társadalmi kapcsolatok ápolásának és a tisztelet kifejezésének fontos eszköze. Az egyik legszembetűnőbb különbség a nyugati szokásokhoz képest, hogy az ajándékot általában mindkét kézzel kell átnyújtani, ami a tisztelet jele. A megajándékozott személy először visszautasíthatja az ajándékot, ami a szerénység kifejezése, nem pedig tényleges visszautasítás. Ilyenkor illik többször is felajánlani az ajándékot. Érdekesség, hogy bizonyos számoknak szimbolikus jelentősége van. A 8-as szám különösen szerencsésnek számít, mivel kínaiul hasonlóan hangzik a gazdagságot jelentő szóhoz. Ezért gyakori, hogy az ajándékok számát vagy értékét a 8-as számhoz igazítják. Ezzel szemben a 4-es számot kerülik, mert hangzása hasonlít a halált jelentő szóra. Bizonyos tárgyak ajándékozása tabunak számít. Óra ajándékozása például azt sugallja, hogy a megajándékozott ideje véges, ami a halálra emlékeztet. Kés vagy olló pedig a kapcsolat elvágását szimbolizálja. Az ajándék csomagolása szintén különösen fontos. A piros szín a szerencsét és a boldogságot jelképezi, míg a fehér és a fekete a gyász színei, így ezeket kerülik. Az ajándékozáskor az ármatricát mindig eltávolítják, de nem ritka, hogy a nyugati gyakorlattól eltérően a kínaiak diszkréten tudatják az ajándék értékét, mert ez is a tisztelet kifejezésének egyik formája. Az ajándékot általában nem bontják ki azonnal az ajándékozó jelenlétében, mivel ez mohóságnak tűnhet, és zavarba hozhatja az ajándékozót, ha a megajándékozottnak esetleg nem tetszik az ajándék. A kínai névadási szokások és a nevek használata jelentősen eltér attól, amit a nyugati világban megszokhattunk. Az egyik legszembetűnőbb különbség, hogy a kínai nevekben a családnév van elöl, és csak utána következik a személynév. Például Mao Zedong nevében a Mao a családnév, míg a Zedong a személynév. Ez a sorrend a konfuciánus hagyományokat tükrözi, ahol a család elsőbbséget élvez az egyénnel szemben. Érdekes, hogy míg a nyugati országokban több ezer különböző vezetéknév létezik, Kínában a lakosság jelentős része mindössze néhány tucat családnevet visel. A leggyakoribb kínai vezetéknevek például a Wang, Li, Zhang, Liu és Chen együttesen a népesség közel harmadát teszik ki. Ez gyakran vezet névazonossághoz, különösen nagyvállalatoknál és iskolákban, ahol sok ember viselheti ugyanazt a vezeték és keresztnevet.
A kínai személynevek kiválasztásánál nagy hangsúlyt fektetnek a jelentésre. A szülők gyakran olyan neveket választanak, amelyek pozitív tulajdonságokat, erényeket vagy törekvéseket fejeznek ki. Például gyakori, hogy a fiúknak erőt, bátorságot, intelligenciát sugalló neveket adnak, míg a lányok nevei gyakran a szépséget, kecsességet, kifinomultságot tükrözik. Az is elterjedt gyakorlat, hogy a névválasztásnál figyelembe veszik az 5 elem, fa, tűz, föld, fém és víz egyensúlyát a gyermek születési idejével összefüggésben. Sok kínai ember nyugati országokba költözve, vagy nyugatiakkal való kapcsolattartás során nyugati nevet is felvesz, hogy megkönnyítse a kommunikációt. Ez nem helyettesíti a kínai nevét, inkább kiegészíti azt. A névhasználat formális helyzetekben is különbözik. Míg a nyugati kultúrákban általában a vezetéknév használata jelzi a formalitást, addig Kínában a teljes név használata számít formálisnak, és a közeli barátok vagy családtagok szólítják egymást egyszerűen a személynevükön. A kínai techóriások felemelkedése az utóbbi 2 évtized egyik legjelentősebb gazdasági és technológiai folyamata. Az egykori, olcsó termékeket gyártó országból mára a világ egyik vezető technológiai hatalma lett Kína, ahol olyan óriás vállalatok működnek, amelyek nem csak a hazai, hanem a globális piacot is formálják. De mi vezetett ehhez a drámai átalakuláshoz? A fordulat egyik kulcsa az volt, hogy a kínai kormány felismerte, hogy Kína nem maradhat örökké a világ összeszerelő üzeme. Az ezredforduló környékén indult az a tudatos stratégia, amelynek célja a magas hozzáadott értékű iparágak fejlesztése volt. Ennek részei voltak az oktatásba irányuló nagyszabású állami beruházások, különösen a természettudományos és mérnöki képzés erősítése, valamint a kutatásfejlesztés kiemelt támogatása. Az eredmény nem maradt el. Mára olyan vállalatok emelkedtek ki, mint a Huawei, amely a távközlési hálózatok és az okostelefonok terén globális vezetőnek számít. A Xiaomi, amely kezdetben az Apple modelljét követte, de mára innovatív, saját termékekkel áll elő. A DJI, amely a drónpiac közel 70%-át uralja világszerte, vagy a BYD, amely az elektromos autók terén vált meghatározó szereplővé. Ezek a cégek nem csupán olcsó alternatívát kínálnak a nyugati termékekkel szemben, hanem sok esetben technológiailag fejlettebb megoldásokat nyújtanak. A kínai technológiai ökoszisztéma kialakulását nagyban segítette a hatalmas belső piac, amely lehetővé tette a gyors bővülést, valamint az állam és a magánszektor sajátos együttműködése. Míg a nyugati cégeknek szigorú adatvédelmi szabályoknak kell megfelelniük, a kínai vállalatok sokkal szabadabban gyűjthetnek és elemezhetnek adatokat, ami előnyt jelent például a mesterséges intelligencia fejlesztésében. Az is tény, hogy miközben a nyugati technológiai óriások többnyire kiszorulnak a kínai piacról, a kínai cégek szabadon terjeszkedhetnek a globális piacon, bár az utóbbi években ez a tendencia az amerikai és európai korlátozások miatt változóban van. A kínai közlekedési kultúra az ország mindennapi életének olyan aspektusa, amely talán a leginkább meghökkenti a nyugati látogatókat. Az első, ami feltűnik bárkinek, aki Kína nagyvárosaiban jár, a közlekedés intenzitása és látszólagos káosza. A közlekedési szabályokat sokszor inkább javaslatnak, semmint kötelező érvényű előírásnak tekintik. Ennek ellenére a rendszer valahogy mégis működik, mert a kínai vezetők hozzászoktak ehhez a rugalmas szabályértelmezéshez. Az egyik legszembeötlőbb jelenség a dudálás kultúrája. Míg a legtöbb nyugati országban a dudálás többnyire vészjelzés vagy a nem tetszés kifejezése, addig Kínában a duda a kommunikáció alapvető eszköze. A vezetők folyamatosan dudálnak, hogy jelezzék, merre haladnak, vagy hogy előznének, nem feltétlenül dühből vagy türelmetlenségből. Ez a folyamatos hangzavar a mindennapok része az utcákon, amihez a helyiek teljesen hozzászoktak. A gyalogos közlekedés is sajátos. A zebrán való átkelés Kínában nem jelent automatikus elsőbbséget, ahogyan sok más országban. A járókelőknek folyamatosan figyelniük kell, és sokszor a járművekhez kell igazodniuk, nem pedig fordítva. A gyalogosok és a járművek közötti kölcsönhatás egyfajta koreografált táncra emlékeztet, ahol mindenki apró mozdulatokkal jelzi szándékait, és folyamatosan figyeli a többieket. Az utóbbi években a közösségi kerékpárok és az elektromos rollerek elterjedése új dimenziót adott ennek a közlekedési káosznak. Ezeket a járműveket bárhol le lehet tenni, és gyakran a járdákon, sétáló utcákon suhannak végig, tovább bonyolítva a közlekedési helyzetet. A tömegközlekedés ugyanakkor meglepően modern és hatékony. A nagyvárosi metróhálózatok világszínvonalúak, tiszták, pontosak és rendkívül olcsók.
A nagysebességű vasúthálózat pedig, amely az egész országot behálózza, technológiailag a világ legfejlettebbjei közé tartozik. A kínai digitális fizetési rendszer az elmúlt évtizedben forradalmasította a mindennapi vásárlásokat és pénzügyi tranzakciókat az országban, olyannyira, hogy mára Kínát gyakran emlegetik a világ első készpénzmentes társadalmaként. Ez a változás olyan gyorsan és átfogóan ment végbe, hogy még a legeldugottabb falusi árusoknál is gyakran van lehetőség mobil fizetésre, miközben a készpénz használata egyre ritkábbá válik. A digitális fizetés térhódítása Kínában egyedülálló módon zajlott, míg a nyugati országokban a bankkártyák jelentették az átmenetet a készpénz és a digitális fizetések között, addig Kína lényegében átugrotta a bankkártyás korszakot, és egyenesen a mobiltelefonos fizetési megoldásokra állt át. A változás motorjai olyan technológiai óriások voltak, mint az Alibaba és a Tencent, amelyek Alipay és WeChat Pay nevű szolgáltatásai dominálják a piacot. Ezek az alkalmazások messze túlmutatnak a fizetési funkción. Közösségi platformként és kommunikációs eszközként is szolgálnak, emellett számos más szolgáltatáshoz is hozzáférést biztosítanak. A rendszer használata rendkívül egyszerű. A vásárló és az eladó telefonján lévő alkalmazások QR-kódok segítségével kommunikálnak egymással, és a fizetés másodpercek alatt lezajlik. Ez a technológia annyira elterjedt, hogy még a koldusok és utcazenészek is gyakran tesznek ki QR-kódot az adományok fogadásához. Az infrastruktúra hiánya, amely sok fejlődő országban akadályozza a pénzügyi szolgáltatásokhoz való hozzáférést, Kínában inkább előnnyé vált. Mivel nem volt kiterjedt bankkártyarendszer, a mobiltelefonos megoldások gyorsabban elterjedhettek. Az elterjedés olyan mértékű, hogy ma már gyakori látvány, hogy az idősebb generáció tagjai is rutinosan használják okostelefonjaikat a napi bevásárlásaik során. A rendszer nem csak a vásárlásokat érinti, számlákat fizetni, ételt rendelni, taxit hívni, mozijegyet venni, vagy akár orvosi időpontot foglalni is lehet ezeken az alkalmazásokon keresztül, így ezek az alkalmazások a kínai emberek mindennapi életének szerves részévé váltak. Ez volt a mai videó a kínai hétköznapi szokásokról. Remélem sikerült bemutatnom néhány érdekes dolgot, amelyek talán más megvilágításba helyezik ezt a hatalmas országot és kultúrát. Ha tetszett a videó, ne felejtsd el megnyomni a feliratkozás gombot, hogy ne maradj le a hasonló tartalmakról. És most tényleg kíváncsi vagyok. Írjátok meg a kommentekben, ti melyik szokást találtátok a legfurcsábbnak, vagy esetleg melyiket vezetnétek be szívesen Magyarországon is. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Hamarosan jövök a következő videóval.